Sziasztok! Én Hiro vagyok, és bemutatom nektek a legújabb sorozatomat, azaz a Let's Play GGMT2 sorozatom első részét, amiben természetesen megmutatom, hogy hogyan is fogok felfejlődni maximális szintig a GGMT2 világában. Ez az első sorozatom, ugye egy kicsit már fejlődtem, éppen az alapskilleket sikerült beszereznem, és előhívnom a logomot, és természetesen mostantól vágjunk bele a dolognak. Először is lám, metintőeket próbálunk ütni. Itt látunk és kettőt, először próbálkozunk meg. Az elnézést az 5-ös kőre. Szépen fejlődünk. Mit kell tudni, hogy ez a szerver ugye 2014-ben jött újra ki, mert párszor már volt GGMT2, de az örökké bezárt, de ez most szerintem ez most fog tartani egy jó ideig, úgyhogy ezen el is kezdtem. Hoppá, évenfa füles. Na, meg is van, ezt is fel tudjuk húzni 9-esre. Kapom a jangot elég szépen, 140k körül. Ez idáig jó, készségkönyvet is megnézzük. Félelem KK. Ja, és meg azt kell tudni a GGMT2 szerverén, hogy a készségkönyveket természetesen meg lehet venni, ahol felveszik a skillt, az őrparancsnokoknál. Úgy tudom, hogy hajat is lehet venni, természetesen koncentrált olvasát és ördögűzőt is lehet kapni a boltokban, és igaz, egyáltalán kezdünk, de azt ki lehet fejleszteni. Igen, ezt szálljuk ki. A statot azt elosszuk. Hoppá. Bocsánat, újra jövök mindjárt. Itt is halljuk egy kis időkiesésben, mert ledobott a szerver természetesen. Gratulálok GGMT2. De nem baj, folytassuk tovább. Ez nem fogja elrontani a játékkedvünket természetesen. A jangot azért szedjük, mert fog kelleni természetesen az optoláshoz és a cucc vásároláshoz. Nem félre gondoltam. Hát lassan, de menyeget, na. Hoppá, egy ezüst karkötő. Rám nézzük meg a... Hoppá, hát ez is jó skill. Ja, és 6 skill van. Ez a... Például ez még jó is benne. Bocsánat. Na lám. Zsír. Na jó van, akkor 15-ösök lettünk.
Hoppá, ez mit is tartalmaz? Ninja? Hát, sajnos nem vagyok ninja. Jó, akkor lám próbálkozunk meg. Ne. Ó, na, most már hamarabb elé sikerült. Az, mikor készítettem a bemutató videót, jaj, egy 3 percen keresztül szaroltam azzal a lóval, amíg elé hívta. De haladunk, vörös harcalagot tartsuk. Mondjuk olyan jelentéktelenül keveset. 10 000 jangokat gyűjtünk meg. Jas, természetesen ez még a GGMT-nek egy nagyon jó oldala, hogy a vegyes kereskedőnél meg lehet találni az összes húzható tárgynak a ami kellenek hozzá. Na, akkor ideig 18-as szintűek vagyunk. Nagyon szépen haladunk, csak lassan. De hát ez a jó például a GGMT2-ben. Kombó nincs. Hoppá, nem kéne meghalljunk. Gyarapodik a Youngis szépen. 41-es sisok. Plusz 5-ös. Ennek is használt veszik. Ezt dobjuk ki. Na jó, akkor menjünk benne szerintem. Jó, és lesz körülbelül a statom. Csak az egyet hogy meghalljuk. Ó, de nem halunk. Na, így körülbelül a fejlődésből ennyi elég. Menjünk vissza mappegyre. Hát lélekbarlangtól még egy kicsit messze vagyunk. Na lám. Hoppá. De vak vagyok. Nem figyelek oda egy kicsit. Hoppá. Nézzük csak meg itt. Kaptunk-e valamilyen bónuszot? Egy pillanat, csak a mikrofont elhelyezem. Na, menjünk Béla mappegyre. Na lám, folytassuk csak. Jó. A rizssütés. Kiegészítők. Ja, ilyenek akkor nem kell. A vértekkező pedig természetesen ezt meg is vesszük. Szerzetes lemót egybe hajtsuk is ki. De is betérünk. Igen, kezdő fegyverek. Innen meg, hát,
póklángya legyen, vagy legyen bambusz. Jobban szeretem a... Igen. Ja, és természetesen be is mutatom, hogy itt is megtalálhatók a készségkönyvek, és főleg még a hajak. Na. Ez jó is lesz. De ide Flash vagyok, hé. Ugye itt vannak. Körülbelül. Igen. Nézzük csak meg, mennyibe kerül az ördögűző, és körülbelül neki mennyi fog kelleni. És akkor kiszámolunk a óra KK-ból, hogy körülbelül 55-et. Hát így körülbelül ennyi bőven elég lesz. És akkor vegyes kereskedőt is szélnézünk. 200 000 jönk. Hát még egyelőre nincsen rá pénzem, mert most költöttem el. De nem tudom, miért vettem fel ezt megtartom ezért. Ezt is, ezt. Nem például. Minek? Ja igen, ez fog kelleni. Akkor... Igen, maximum veszünk egy-két kicsi itókát. Így. És most irány nap 2. Start szétosztás. Így. Hát igaz, csak egyet osztottunk széjjel, úgyhogy ezen nincs mit nagyon szétosztani. Egy pillanat. Ittenes volnánk. Akkor menjünk Shungro Worldben. Nem, Yong sivatagban induljunk először. És innentől természetesen megyünk át a Nap 2-re. Hát még egyelőre a 35-ös metinkövekkel nem foglalkozunk. Pedig 2-t láttam idáig. No, de meglássuk még. 35-ös semmi. Egyenlőre érjünk 30-ra. Hoppá, ebből halál lesz. És megmentett az a gömb Apollo. Na, ez így jós lesz. Így, hogy kapjuk a lóvét most. Ebben nincs semmi. Na.
Áj, nem ment át a 17-re. Na, ez még aztán mázli. Negatív értelemben beszélem, hogy mázli. Na lássuk. Na. 25-re felmegy, és akkor átnézzünk egy kicsit a városba, mert hanem a skillem így marad. Na, automatikusan veszem fel. Ittől fára az. Nehogyan legyen olyan végig milláig kell venni a 11-es rovatnak, akkor esküszöm én feldőlök. Legalább 500 000 jön. No, hát az szép. Azért akkor vissza fogok jönni. Pár perc múlva. Pillanat. Jó van akkor. Különleges tárgyak. Készség visszaállító. Hú. Ez akkor így jó. Kardaura. És akkor természetesen most már M1-es lesz a skillünk. Természetesen nagyon jó. Berakjuk ide. Akkor próbáljuk meg elolvasni. Nincs elég tapasztalatom a könyvek olvasására, de legalább már M4-es. Különleges tárgyak, vagy egyszer az italoknál. Hát egy 1 millió TP-st veszek és ebből is így. De kell leszünk egy darabig. És különleges tárgyak. Visszaállított a kecs is jól fog jönni.
Öregdoboz ugye nincsen? Sajnos nincsen. Úgyhogy kell folytassuk tovább. Na, kíváncsi vagyok. FMS dob reméljük. Hát... no. Elég gyér. Nem volt. Úgyis plusz 9-es tudunk venni. Ha jól láttam. És végre M9-es az aura. Haladunk, haladunk, haladunk. Hát egy 47-es cipőt itt droppol. Ez file drop. Hoppásá! És G1-es az auránki, már is. Elszámoltam 3000 young-gal, huhu. Ajjajjaj. Milyen szép, ugye? De haladunk. Kifarmolunk egy kellő mennyiségű youngot, és akkor azzal már be lehet menni mappegyre, és lehet optolni. Na. Sikerült a G1-es aura legalább mára. Úgyhogy szerintem el is köszönök. Na. Mára ennyi volt. A következő videóban már egy kicsit erősebb fogok lenni. De szerintem a következő videóban meglepetés mi lesz. Sziasztok! Hiro voltam.